Üdvözlöm! Mit hallott az új betelepedési jogszabályról itt Vizsláson? Ennyit hallottam, hogy ugye büntetlen előélet, de talán érettségi. Meg ugye hát a polgármesteri hivatalnak elővásárlási joga van, helybelieknek úgy szintén, ennyit hallottam. Én személyesen még nem láttam a neten. Nem tudom, hogy hallottál róla, hogy a önkormányzat bevezetett most egy új jogszabályt a letelepedéssel kapcsolatban. Mi a vélemény róla? Nem hallottam még róla. Tehát ugye meg akarják szűrni, hogy kik jöhetnek a településre lakni. Ez már törvényben van, vagy mi? Vagy most ezt akarják? Ez törvényben van, és ugye a helyi önkormányzatok hozhatnak rá helyi rendeleteket, hogyha ők hogyan szeretnék szabályozni a saját településükön, és most itt a héten történt egy ilyen jogszabályalkotás az itteni önkormányzatnál. Nem tudok róla. Tényleg nem hallottam még erről. Sándor József polgármester úr, azon vagyunk most itt Vizsláson, mert megalkották elsők között gyakorlatilag az országban a betelepülési jogszabályukat. Ezzel kapcsolatban tennék fel egy pár kérdést. Gyakorlatilag mi volt a célja ennek a rendelet megalkotásának, és mit várnak tőle? Hát nem első között vagyunk, Nógrád megyében is már talán negyedikek vagy ötödikek vagyunk. A célja az, amit a törvény is kimond, hogy a helyieknek az életközösséget védeni kell. Vizsláson jelenleg is közel 10 eladóház van, és azt szeretnénk, hogyha a településre olyan emberek költöznének, akik be tudnak illeszkedni a helyi közösségbe, be tudnak illeszkedni a civil életbe, és hasznos tagjai lesznek az itt élő közösségnek és a településnek is egyaránt. A rendelet ezt szolgálja végül is, hogy ennek eleget tudjunk tenni. Sokan úgy gondolják, hogy ez a vizslásiak vagy az emberek ellen van, hogy szabályzunk, szankciókat vezetünk, nem, hanem eléggé szigorú a rendeletünk, viszont van benne kiskapu, van benne olyan lehetőség a képviselőtestületi meghallgatás alapján, hogy egyedileg tudunk bírálni, és a meghozott rendeletünket a képviselőtestület felülbírálhatja. És dönthet úgy, hogy bárkit alkalmasnak nyilváníthat, vagy bárkit alkalmatlannak is nyilváníthat. De nem vagyunk mi senkik, akik bárki feje fölött is pálcát törnénk, hanem ténylegesen csak is az van, hogy a helyieknek a nyugalmát, a békéjét és a közösségét egyben szeretnénk tartani. Hát lányom fölháborodott, de én mondtam, hogy más faluban meg 500 000 forint, meg van, ahol 1 millió forintot is eléri az az összeg, ami a letelepedési összeg, még akkor helyén vagyunk. Tehát a lánya ellenzi, önt meg támogatná akkor ezek szerint? Hát úgy vagyok vele, hogy ezek a rendelkezések ugye most már terjednek, minden falunak el kell dönteni, úgy, hogy kit szeretne befogadni, milyen feltételekkel. Ezek egy természetes folyamat. Értem, de önnek ez tetszik? Hát én szerintem jobb lesz, ha megválogatjuk, hogy ki jön a faluba, mint az, hogy tényleg olyan emberek is bejöttek, akik csak a falukarra voltak mindig. És mi a vélemény így első hallásra? Fú, szerintem ebből lehet, hogy lesz egy kis felháborodás. Hát most az, hogy elköltsi, az úgy szerintem rendben van. Mert azért ne jöjjenek be akármilyen bűnözők. Az, hogy 10%-ot le kell tenni? Igen. Tehát a vétel 10%-át kell lerakni az önkormányzatnak? Miközben van az önkormányzatnak az én ingatlanomhoz. Ez az, ami fontos, hogy megértsék az emberek, hogy nem ez fogja levinni az ingatlanárakat, hanem az, hogyha egy olyan közösség jön létre, ami nem a békéről, nem a fejlődésről híres, hanem pont az ellenkezőjéről. És
Nem első között hoztuk létre ezt a rendeletet, hanem azért vannak már az országban többfelé, és valahol figyeltük azt is, hogy ha ez sorozatosan elindul, és egyre több helyen megjelenik a rendelet bármilyen formában is, akkor azok a települések kizárnak embereket magukból, akiknek valahova menniük kell. Hát nem szerettem volna azt, meg nem szerettem volna a képviselőtestület azt, hogy Vizsláson, hogyha nincsen szabályozva, akkor ide bárki beköltözhet, akik máshova nem engednek. Üdvözlöm! A Vizslási Önkormányzat nemrégiben hozott egy új jogszabályt, a letelepedési szabályokkal kapcsolatban. Hallott róla? Hallottunk, a interneten fönt van, igen. Tegnap, vagy mikor rakták fel? Igen, és mi a véleménye róla? Hát, nem tudom. Sokat nem tudunk rá mondani, nem? Ismerik? Szimpatikus, nem szimpatikus, szükség volt rá, nem? Súlyosan szabályoz, pont eléggé? Hát nem értünk mink így ehhez, hogy mit mondjunk hozzá, nem? Volt már a tévében is mutatták, hogy valahol bevezették már ezeket. Igen. Hogy ne jöjjönek olyan személyek, akik nem kívánatosak, hogy mit tudom én, hát nem tudom. Támogatná inkább, vagy nincs szükség erre? Hát, szerintem nem nagyon van szükség erre, hogy itt is van polgárőrség is, meg ugye rendőrség is van minden, hát ezek fegyelme csak fel tudnak tartani, ezek nem. És megint ez nem diszkrimináció, de valahogy a helyiek érdekeit meg kell védenünk. Másképpen nem tudjuk. Nincs a kezünkben semmilyen eszköz ezen kívül, hogy szankciókat tudjunk kivetni, hogy tudjuk a rendet fenntartani. Ez pedig még gyerekcipőben jár, úgy gondolom, nem csak itt nálunk, hanem az országban mindenhol. Most vannak az első tapasztalatok, most vannak azok a visszajelzések szerintem mindenfele, amik felháborodást okoznak, amik az érdemet mondják ki, de én úgy gondolom, hogy meg kell hallgatni a lakosokat, meg kell hallgatni mindenkinek a véleményét, és nem biztos, hogy a mi rendeletünk a jó. Ezen, ha bejönnek a vélemények, az első 2 hétben felül fogjuk bírálni, felül fogjuk vizsgálni mi is, hogy a lakosoknak mi a véleménye, az mennyire helytálló, mennyire életszerű, és hogyan tudjuk beépíteni ebbe a rendeletbe. Jelenleg milyen véleményeket hallottak? Volt előzetes meghallgatás, környezettanulmány ezzel kapcsolatban? Előzetes meghallgatást külön nem tartottunk. A településen élőknek a nagy része azt mondja, hogy kellett egy ilyen rendelet. Van, aki azt mondja, hogy túlkapás, törvénytelen. Én megint ebbe a politikát látom. Most nem azt kell nézni, hogy ezt melyik párt hozta és vezette be, hanem mögé kell látni, hogy miért történt ez. Attól, hogy a kormánypárt bevezette, az nem biztos, hogy rossz. És itt megint félre kell tenni azt, hogy most minden rossz, amit az egyik csinál, minden rossz, amit a másik csinál, hanem azt kell nézni, hogy mi itt kis halak megpróbálunk abból főzni, amink van. Milyen tapasztalások ihlették azt, hogy maguknak erre szüksége van? Hogy egyre több helyről hallani azt országosan és a településekről, és az önkormányzati fórumokon is nagyon sokszor téma az, hogy beköltöznek a békés, normális közösségbe olyan emberek, akik utána a közbiztonságot csökkentik, az emberi kapcsolatokat teszik tönkre, és mi ezt el szeretnénk kerülni itt Vizsláson. Ez egy több évtizede jól működő kis falu. Az elmúlt 5 évben én úgy gondolom, hogy mind a civil élet, mind a közösségi élet felfele ível, és a lakosság szám is növekszik, kicsivel is, de növekszik. Nem szeretném ezt a tendenciát, hogyha elvesztenénk, és a falu megítélését sem szeretném azzal negatívumként visszahallani, hogy itt
olyan emberek vannak, akik nem ide valók. Értem. A falu demográfiai helyzete változott-e mostanában negatív irányban, hogy kellett ilyen intézkedés, vagy tényleg csak az van, hogy a más településekről látott rossz példák miatt gondolták, hogy ezt bevezetik? Sajnos vannak negatív tapasztalataink, amik ezzel a rendelettel már elkerülhető lett volna, de úgy gondolom, hogy még tudjuk kezelni. De amilyen világot élünk, nem biztos, hogy mindig fogjuk tudni kezelni, úgyhogy ez inkább egy megelőzés. A településen élőknek hiába, hogy jogot tartunk az elővásárlásra, vagy kimondtuk azt, hogy a szomszédot kell megkérdezni. Mi azon leszünk, hogy aki el szeretné adni a házát, az eladja. Mi nem fogjuk ezt gátolni. Mi azt szeretnénk, hogy olyanak adja el, aki valóban ide költözésekor egy normális értéket fog képviselni, a közösséget emelni fogja, és összetartani fogja, nem pedig bomlászani. Két dolgot említett itt nekünk az előbb, hogy jogilag lehetnek kérdések, hogy valaki támadta ezt, hogy nem jogos, nem állja meg a helyét jogszabályügyileg, illetve hogy az ingatlanok értéke, féltik az lakosok, hogy lefele fog emiatt menni, mert nem adható el bárkinek bármikor az ingatlan. Illetve elég nagy önrészt is kér az önkormányzat a vételárból saját céljai fedezésére. Amint mondottam, vannak kiskapuk, és el lehet tekinteni egy-egy dologtól. Ha van ténylegesen komoly vevő, és megfelel minden olyan kritériumnak, amit szeretnénk, akkor nem fogunk kérni 10%-os ördészt, hanem azt szeretnénk, hogy ide jöjjön lakni. Nem elijeszteni szeretnénk mi senkit. Mi azt szeretnénk, hogy béke legyen, normális közösség legyen, és az itt élők is úgy érezzék, hogy meg vannak becsülve. Volt egy olyan feltétel, hogy érettségihez kötik a beköltözést. Igen, mondod, hogy el lehet térni bármitől, de itt fölmerül egy kérdés, hogy a jelenlegi lakossági összetételben tudunk-e számot mondani, hogy mekkora az érettségzettek létszáma? Itt egy elírás történt, amit fogunk is javítani, többek között ezt is, mert nem érettségi, hanem középfokú végzettséghez akartuk ezt mondani, és ebbe beleszámít az OK és tanfolyamtól kezdve. Elég széles a paletta, amiben lehet gondolkodni, de hogyha valaki a 8 osztályával jönne ide, és egy értékes ember, mert attól lehet értékes valaki, akkor dönthetünk úgy is, hogy jöhet. Úgyhogy úgy gondolom, hogy mi azon lennénk, meg azon leszünk, hogy ezt a szűk mesdjét, amit az a törvény ad, meg ezt a kétélű fegyvert, mert lehet annak nevezni, amit ez a törvény biztosít az önkormányzatoknak, hogy mi ezt a leghasznosabban próbáljuk meg, és a legóvatosabban bánjunk velük, de a leghasznosabban legyen a társadalom számára. Nehéz, mert tényleg gyerekcipőbe jár az egész rendszer országosan. Most ahhoz hasonlítanám, hogy nem tudsz vezetni, de kapsz egy autót. És menjél vele. Itt ugyanaz van, hogy kaptunk egy jogot, csak még nem tudunk vele, vagy nem biztos, hogy tudunk vele megfelelően bánni. Kéne hozzá egy gyakorlat, ami még nincs meg országosan sehol, de egy év múlva már, hogyha megkérdeznek, biztos, hogy medőben mást fogok tudni mondani, mert sokkal több olyan település lesz, aki ezt bevezette, és a jót egymástól nem szégyen elvenni, vagy leutánozni. Világos. Említette itt, hogy lesz felülvizsgálat talán 1-2 hét múlva, tehát akkor a kétkedőknek mondhatjuk, hogy kiforrás alatt van, és várják a visszajelzéseket a lakosságtól? Hát én is mondtam, hogy várjuk azt, hogy mindenki mondja a véleményét. Mert eléjük tettünk egy rendeletet, amit utána lehet módosítani. Mindenkitől várjuk a véleményeket,
várjuk azt, hogy elmondja ki mit gondol, és abból az, ami ténylegesen hasznos, azt meg fogjuk fogadni, és azt szerint fogjuk módosítani a rendeletet. Aha, tehát mik történtek Vizsláson, ami miatt szükség van rá? Hát megmondom őszintén, hogy itt konkrétan nem tudnék olyan eseteket mondani. Azért ez elég nyugodt falunak mondható, véleményem szerint. Nem tudom, nekem ez furcsa, így első hallásra, de még nem gondolkoztam rajta, mert most hallom öntől először ezt. Értem. Tehát igazándiból még én erről vélemény nem nagyon akarok alkotni, mert nem szeretnék olyat kijelenteni, amit utána megbánom. De köszönöm szépen.